sikerül a csapatnak, és ebben talán még az is benne van, hogyha mindenki velünk van, akkor tovább is hutatunk. Nagyon jó erőben vagyunk, nagyon jó fölkészített minket az edzőnk. Reméljük ez valósulni is fog, hogy meddig bírjuk erővel. Ezt nem tudni most, attól függ, mennyire nyomnak minket. Nagy élmény a fiúknak, azt hiszem életükben több ilyen nem lesz, hogy erre a pályára is pályára léphetnek. Én azt kérem tőlük ezen a mérkőzésen, hogy aki amennyit tud ebből a játékból, azt mutassa meg. Hogyha már a saját képességeit tudja nyújtani, az bármennyire is képes lesz a Fradinak. Itt nem, hogy az eredmény a fontos, hanem hogy egyáltalán merjen futballozni, és lássák azt, hogy azért vannak itt tehetséges gyerekek, mert nagyon fiatal a csapat. Azt hiszem, hogy fölösleges sokat gondolkodni ezen a mérkőzésen, mert eljött ez is, nagyon vártuk, itt van, pár perc múlva kimegyünk, elkezdjük a mérkőzést, és már nem lehet gondolkodni, most már tenni kell a dolgunkat. Nálunk az előny, ameddig lehet tartjuk. Nem is hát idegesség az van bennünk, meg a versenydruk, meg hát, hogy most kimegyünk ebbe a gyönyörű stadionba. Nagy élmény számunkra, hogy itt lehetünk. De azt hiszem, hogy nincs mi történünk. Én nem hiszek a csodákba, a realitásukban hiszek, és jelen pillanatban ez úgy néz ki, hogy Ferencváros Magyarország legjobb csapata, mi pedig LMB 3-asok vagyunk. Milovanovic megindul egyedül, egyelőre jól, még mindig Milovanovic, arany, jó lövés, gól, Nagy Norbert, és most lemaradt a védelem, Lisztes, ez helyzet, 2-0. Horváth Ferenc, Kressz nem tágít mellőle egy pillanatra sem, Horváth, arany, és gól. Nicsenko. Lágyan középre, arany van ott, középre is fejeli, Horváth Ferenc, 11-es. A közönség teleket szerette volna, a labdát azonban Nyilas állította le. Milovanovic, remek labda, Nyilas, ismét csak 11-es, 30. perc a második félidőben, és legyen meg a közönség akarata, Telek András. Gil táncol a gólvonalon, Telek kihagyja, aztán berúgja. 5-0, belül az utolsó 5 percen, ismét csak a Ferencváros, ez jó kiugratás, Horváth Ferenc. 6-0, Jagodics, Horváth Ferenc, Mirjuca, még beadja, Horváth, Hollót akarta megjátszani, Nyilas, 7, és még mindig nem vagyok biztos benne, hogy ez a végeredmény.